Jó napot kívánok! Illetve jó estét, jó szurkolást! Ez az első magyar nyelvű videó ezen a YouTube YouTube csatorna, fogalmam sincs. Um, Robotok ellen fogok játszani, összesen 45 percen van ezt a 12 partit lejátszani. Most jövök rá, hogy nem 48 parti lesz, hanem 72. Akkor egy kicsit kevesebbet fogok gondolkozni, de ez általában nem szokott problémát jelenteni. Tehát ez egy treff indulás, egy pickre, két picket fogok mondani. Ez kicsit vicces, tehát átállítottam magyarra a klienst, de, de ugye a magyarázatok azért angolul vannak, tehát egy kicsit keverve vannak a dolgok. 3K, ez valamilyen game próbálkozás, valami kárót akar jelenteni, de én mindenképpen bemondom a gémet. Um, tehát, hogyha megnézzük egy kicsit, úgy látszik, hogy az én kezem fog megnőni, vagy magasodni. Ha minden jól megy, akkor csak ezt az egy kárót fogom kiadni, de ahhoz tényleg minden jól kell menjen. Talán a legegyszerűbb az lesz, hogy ezt a bubival ütöm, és egyből a Treffin Pass. Alig ha hiszem, hogy valakinek itt 6 köre van, tehát összesen 23 pontunk van, nekem 12, a partneremnek 11. Tehát egy Treffin Pass valószínűleg jól fog működni, mert a kör nem lesz 6-1. Most egy kicsit, de tényleg úgy látszik, hogy nem 6-1. Akkor most a kérdés az, hogy előbb adózni, gondolom két adót azért kivehetek, ha 4-1, akkor még egy kis problémám lesz. Illetve talán jobb, hogyha ezt egy kicsit elszúrtam, de tehát ha a treff az 3-3, akkor jól vagyok, ha 4-2, akkor kiadok egy extra treffet sajnos, de 3-3, tehát azt jelenti, hogy tudok teríteni, az utolsó adót kiveszem, egyel kevesebb ütést, ugye. Okay. Terítés elfogadva 450, és kicsit meg lehet nézni, hogy a többi asztal mivel foglalkozott, 75%. Ugye, hogyha 55%-on felül teljesítek, az azt jelenti, hogy $1.50 nyerek. Hogyha akik nem annyira tudják, hogy mi a helyzet itt BBO-n, egy szan, tehát tudom, hogy 14, de én mindig egy szannal nyitok 14-jel, és ez még egy elég jó 14, tehát 3 ásszal. Nincs egy bubim se, a dáma az ász alatt van, és így tovább. Tehát ez valószínűleg valós életben is egy, egy szannal indítanám. Ez a két pick egy ilyen minor Stallman, tehát valamilyen minor színeket próbál kideríteni, tehát 5-4-5-5 a minorokban, 3 treff. 3 pick az egy ilyen szingli, hogyha jól tudom. Tehát azt jelenti, hogy treffje károlja van rövid pickkel, tehát akkor a kört vélhetően fogja, bár ez azt jelenti, hogy csak 3 köre van, mert másképp Stallman-ozott volna. Viszont 3 szanon kívül nem igazán van alternatívám. Tehát a pick indulás az valamennyire be volt harangozva, viszont a kört nem nagyon fogja, tehát ez egy kicsit érdekes lesz a körrel. Tehát 2 pick ütésem van, 6 ref az 8, és akkor a károlásszal 9. A kérdés ugye az, hogy a károimp azt megadjam el. Vagy esetleg valamilyen sunyi módon mondjuk kicsi károt a dáma fele.
viszont ez ugye valamilyen szinten egy ilyen tudományos kísérlet, tehát azt hiszem, hogy a lényeg az, hogy ne csinálják túl nagy baromságokat, mert akkor tehát a királyt azért csak megütöm, ugye. És most ugye kicsi káró lenne egy érdekes dolog, viszont azt hiszem, hogy csak ledarálom az összes treffet egyszerre, és meglátom, hogy mit csinálnak. Tehát a robotok úgyse tudnak jelezni egymásnak, ilyen szinten elég idióták, sajnálom a kifejezést, viszont nem a legjobb. Ja, ezek egy kárót már dobott, ez elég vicces. Ez nem N kéne legyen, hanem ny, NY, az a nyugat. A nő az egy kicsit, igen, most kelet dobott egy kárót, tehát a Károly királyról semmit se tudok. Valamilyen nagyon okos következtetést tudnék talán levonni a pick kiindulásból, és így tovább, és így tovább. Adja meg az impulzt. Bocs, félek. Lehúzom a 9 ütést, és kész. A bumpit és a 10-es még nem láttam, azt hiszem. Pickből mind a kettőt biztos nem láttam, tehát... Ja, ezt zárjam be. A zászlókat töltöttem le, itt vannak a zászlók, ugye. Tehát megvan a 9 ütés, az valószínűleg egy nagy nulla lesz, mivel a Károly király végig ült, ugye. Ez nyilvánvaló volt, hogyha így játszom. Kör király, ez biztos nem lesz 75%, mint az előző. Egy nagy... Ezt a dizájnt egy kicsit lehetne még javítani, de ugye én nem vagyok webdesigner, tehát én biztos nem tudnám megcsinálni. 69%, tehát az is úgy látszik, hogy mégis volt, aki 2 treff, mi ez? 2 treff, 3 treff, 6 káró, minden volt, csak 3 szan nem volt. Akik 3 szamban ültek, azok viszont, tehát ott viszont sokkal lejjebb lennék, mint 70%, tehát 69, viszont az ilyen 25 körül lenne maximum. Az én asztalom, jó, egy Károly indulás, 4 pick, ez ugye hosszú pick, hozok egy dubló dáma bubit, ezt utálom, ezt a 4 pick választ. A hajta tatár, ugye, nem tudom, hogy pontosan miért kellett 4 picket mondani, de most engedjem el a bubi még, vagy nem. Lehet, hány treffje kell legyen? 6 treffje kell legyen egyiküknek. Ugye nyugatnak lett volna alkalma 2 treffet licitálni, keletnek nem. Ugye a legérdekesebb dolog, amit itt lehet látni, az az, hogy 11 körük van összesen, tehát az egy rakáskör. Viszont ez viszonylag biztosan lehet tudni, hogy mindenki 4 pickben van, mert ez az egy Károly indulás az eléggé alapszinten van, tehát eléggé nyilvánvaló az egy Károly, tehát 4 pickre biztos nem fog senki se 6 picket mondani, vagy ki tudja mit. Ugye a lényeg, tehát hogyha tényleg treff király alól indult, akkor a kört el tudom dobni a treffre. Hát azért csak megéri. Én nem tudom, hogy tényleg singlivel indult volna el. Régebben volt egy ilyen elmélet, vagy egy ilyen filozófia, vagy akármi, hogy a robotok sose indulnak király alól. Aztán egy idő után láttam, hogy ez nem teljesen igaz. Aha. Tehát úgy látszik, hogy lesz egy kis probléma itt, mert a pick az 4-0, tehát a bubit nem tudom átütni. Egy kicsit sajnálatos.
ami viszont azt jelenti, hogy a kört nem tudom eldobni a treffre. Tehát ha a bubit átütöm, az utolsó előtti adót kiveszem, treffin passz, kördobás. Még mindig nem biztos, hogy jó lesz, tehát nyugat. Hm. Hát ugye valószínűbb az, hogy a robotnak, tehát hogy nyugatnak azért van még egy treffje. Tehát akkor, hogyha most tehát hogyha most a treffin passzal kézbe jövök, akkor ezt nem lopja el, és utána csak két ütést adok ki. Most kéne essen a 10-es, hogyha minden igaz, esik is. És akkor, hát hogyha nem tudom hányszor kihagyják, akkor a kör elmegy a káróra, de ez nem fog így működni, nem minden nap karácsony. Akkor ezt lehetne teríteni, de még nem szabad. Csak akkor szabad teríteni, ha én vagyok ütésen. És 11 ütés, 4 pik éjszak, plusz 1, oké. 11, megint 69%, tehát az 55-öt azért hozom, tehát az 55 az egyetlen, ami fontos. Egy pik passz, egy szan, ez pontosan 11 ütés. Ha nem lesz pont 11 ütése, akkor hívom a bírót. Ezt azért csak megkontrázom. És bent hagyják, tehát ez egy érdekes szituáció. Keletnek 11 pontja van, nekem 19, tehát ilyen szempontból azért csak egy kicsit jobb vagyok. És neki maximum harmadik dámája van. Mivel a partneremnek is van egy pikje. És azt hiszem általában tényleg ez lesz, tehát tényleg harmadik dámája lesz. Viszont a pikkeket szépen ki tudom venni, ki tudom hajtani a dámát, és utána az övé a szó. Nem érdekel annyira. Már van legalább 6 ütésem, ugye? Tehát 4 pikk és 2 kör, az már 6 ütés. És a partneremnek is kell legyen valahány pontja, amit most ki lehet számolni, tehát keletet még mindig szaván tényleg el fogjuk hinni. Tehát most megnézhetjük, hogy treffbe van-e valamennyi pontja a partnernek. Úgy látszik, hogy van. Treffet hív vissza, ami egy kicsit furcsa. De hogy tehát pikből nincs semmi a partneremnek. Ja nem, de számoljuk össze egy kicsit a pontokat. Az asztalnak volt 8 pontja, nekem volt 19. Az ugye, akárhogy is számoljuk, az 27. Volt 13, tehát akkor még van 13, amiből állítólag 11 van keletnek, és 2 van északnak, amit már láttunk. Tehát azt jelenti, hogy a treffek, de csak a treff dáma az egyetlen, ami neki van. Ami ugye nem túl jó, és lesz valami beszorítás itt. Egyelőre el tudok dobni egy kárót. És ez a treff 9-es. Ez még nem magas, ugye? Nem magas. Treff 9, de magas. Hát akkor én számoltam egy kicsit rosszul. 4, 5, 6, 7. Hát úgy látszik, hogy hogy megcsinálják. Oké, hát ez sajnos így van. A káró az szerencsére, kárót még szerencsére fogjuk, viszont ez biztos nem lesz 60%. Mínusz 180. Meg lehetett volna buktatni,
Gibbs szerint meg lehetett volna, hogyha Káron játszok. Azt hiszem ez volt a lényeg a Kárót. Tehát, hogy most, hogyha a pickkel tovább megyek, akkor el van. Próbálok semmi csúnyát mondani, bár az néha jól esik. Még mindig 55,6%, tehát ez valami. Viszont nem túl sok. Egy körpassz. Oké, hát ezeket az egyes szinteken csak ilyen automatikusan kell játszani, tehát néha a pontokat figyelni, meg ilyesmi. De Káró, a dámát nem teszem rá, azt hiszem. Hát a picket úgyse fogok asztalon lopni, tehát tök mindegy, hogy mit csinálok szerintem. A bubi eset, adózni, picket játszani, és még a pick dáma van kint, kördáma van kint, vagy kör 10-es, mi ez? Ja, kördáma volt az asztalon, kör 10-es van még kint, viszont most már nem. A pick dáma, igen, úgy látszik a pick se oszlott. Hát ezt megpróbálhatom, próba szerencse. Chicago, oké. A pick 4-est az 5-ös vitte. Hát ez sajnálatos. Viszont azt hiszem ebben az esetben esélytelen voltam. -1, ugye. 52,9, tehát leestem a 55 alá. Az állam határ alá. Két káró, ezt azért csak megkontrázom. Két sun, azt mondja, hogy forces. Bocsánat. Kényszerít arra, hogy 3 treffet mondjuk, hát akkor 3 treffet fogok mondani. 3 pick, az valamilyen, mi ez? 4 plusz pick, 10-12 total point. Ja, hogy ez invit 4 plusz pick. És most én honnan tudjam, hogy 3 sun mondjak, vagy 4 picket? Ha nem mondtam meg, hogy most 4 vagy 5 pickje van. Viszont ő fogja játszani, tehát a 3 sun az elég jó kéne legyen. Hogyha van valami dámája vagy bubja, akkor tehát itt a dámája. Kicsit jobb, mint hogyha én kéne játszom. Tehát ez egyel több ütés néha. Most képzeld el, hogy ha nyugat tudna károt támadni, akkor lehet, hogy csak egyet viszek. Egy kárót. Igaz, hogy nyugat még egyszer ütésre kell jöjjön, és még egyszer kell kárót hívjon. Viszont az valószínűleg menne neki. Most ezt a kárót szépen elengedjük, és van 2 kárőítésünk. Ami persze nem nyilvánvaló, hogy elég, tehát 16. Nekem 16-on volt, partnernek 11, tehát ez 27, akárhogy is számoljuk. És valahogy a treffre kell játszani. Hát olyan sokféleképpen nem lehet a treffet játszani, tehát kicsit a királyhoz. Most ha nyugatnak ász-dámája van, az pech, de persze ha csak ásza van és nincs dámája, az még nagyobb pech. Meglátjuk, hogy mi van. Oké, hát ezt hogy lehet elkerülni, nem tudom, hogy lehetett volna elkerülni. Mansban vagyunk szerencsére, tehát tök mindegy, hogy mit csinálok. Sajnos, nem tudom, -2, hogyha jól látom. Tehát fél időben vagyunk, és valószínűleg nagyon rosszul állok már. Tehát, ilyenkor jutnak eszembe ilyen egyszanok, meg ilyesmik ezzel a kézzel. De amúgy nem is hiszem, hogy annyira rossz. Egy szan, 4-es nemes, hát van egy 6-os nemesem.
2 szan, és akkor mégiscsak visszamegyünk 4 körre. És reméljük, hogy békén hagy egy kicsit. Jobb, mint a 3 szan? Hát szerintem jobb, mert 3 szanban egyből ki kell találni, hogy most treffin pass vagy picking passt adjak meg. A bubi eset, tehát a 9-es jó. 9-es az magas, ez érdekes. Azt jelenti, hogy egy pikket el tudok dobni Kárlóra. És egy kis szerencsével még egy... Oké, tehát 2-2 volt, azt jelenti, hogy a treffin pass megadhatom. És még meg tudom nézni, hogy mondjuk a bubi esik el, harmadik bubi vagy valami. Akkor még egyáltalán nem lesz szükségem a picking passra. Ha nem esik, mint ahogy most, akkor egy több impaszt kell megadjak, mint amennyit szerettem volna. Ha valamilyen beszorítást elmulasztottam, akkor bocsánatot kérek mindenkitől. Ez plusz 1, akárhogy is nézzük. 4 kör plusz 1. Ez 16, és most nem fogjuk ezt az 1 szant még egyszer megkísérelni. 2 treff. Hát nem fogok kontrázni dubló körrel. Mondjuk licitáljunk még egyszer 2 pikket. És nekem teljesen oké, és ez. És miért kellett 3 pikket, mondjam, mikor 3 károt mondtak? 5-2-es fittünk van Károlval, és ők nem játszhatnak 3 Károl. Igaz, hogy körfitjük van, de egyikük sem mondott még kör, tehát kevesebb, mint 4 treff, tehát 0-tól 3-ig 4 plusz Károl. Oké, hát még meglátjuk, de ez úgy látszik, hogy egy valamilyen ez a kis, lehet, hogy 4-3 dubló, tehát dubló 4-3. Nyugattól, nagyon úgy látszik, hogy 4-3 dubló. Akár szingli is, ugye, tűnik tényleg szingli volt, és megkapták a lopást. A körimpaszt kéne egyszer megadjam. Hát ezt elengedhetem egyszer az ászig. És utána... Oké, nincs több adó. Körimpaszt se ült. Hát... Tudod mit? Oké, ez -1, viszont szerintem a 3 káról se lett volna meg. Fogalmam sincs, hogy mit kellett volna csináljak. 50,4. A 3 pick -1 az egy nagyon-nagyon rossz eredmény volt. Volt, aki megcsinálta, de hát hogy csinálod meg? 3 pick, oké. Halki 1, 2, 3, 4. Mert a kettes tette? Hát ne hülyéskedjünk már, most ezért nem adja meg a kettes mondja meg neki, hogy nem dubló. A kettes miatt tud még többet az eloszlásról.
Na mindegy, nem, annyira nem zavar. Csak ez tényleg egy nagyon furcsa dolog, hogy miért pont a kettes miatt? Azért, mert gondolkodás nélkül a kettes dobod a király alá, ezért megjutalmaznak. A kettes miatt körre vált. A kettesnek köszönhetően. Ez egy új, ez egy új fenomén. Fogalmam sincs, hogy miért van így. Mindenki, aki a kettes tette, jobb lett. Treff, igaz, itt más licit, tehát ez igaz. De megint ugyanez, tehát hogyha a kontrát utálom, na mindegy. Legalább volt egy pár, aki tényleg a 8-as próbálta tenni, azt hiszem erről van szó, ez a Kirkendorf. Tessék, kettes. Mi? Ja, itt is körváltás volt, de utána valahogy mégis eljátszotta a partit. Nem tudom pont hogy. Annyira nem világos egyébként, tehát hogyha... Ja nem, hát két Károlval le tudsz menni, tehát hogyha adúzol Károl a király fele, tehát Károl X-Pass, és utána Treff X-Pass vissza. Na jó, mi ez? 11, 16? Jól látom, 16, egy szan. Kör, transfer, megadjuk neki. Ez egy színű lap, a két treff, valószínűleg akkor nem pick, hogyha úgy látszik, hogy Káró, nagyon úgy látszik. Egy színű Káró lap, és a pick dáma esett a király alá, tehát azt jelenti, hogy van egy Káró, egy pick, hogy mondják ez magyarul, tényleg nem is tudom. Lopási, adóimpassz. Nem adóimpassz. Na mindegy. Akik tudják, hogy miről beszélek, azok tudják. Hát egy kárót ugye le tudok lopni, és utána ezt a lopóimpassz, azt hiszem lopóimpassz, nem tudom. Igaz, hogy hát nem annyira világos, hogy mi. Egy kicsit gyanús, amit most csinálok. Aha. Oké, hát nem lopta felül, ami bizonyos szinten jó hír. Más szinten nem annyira jó hír. Akkor most, hogyha ezt a pick 10-esre eldobom a kis treffet, akkor kelet mindenképpen be fog lopni. Viszont játszhatok egy kis treffet a 10-eshez. Talán jobb lesz. Hát, úgy látszik mégse jobb. Jó, hát ez se oszlott. 9 ütés azért megvan. Meglátjuk, hogy ez hogy fog. 88%, tehát 52, és még van 3 lejátszás, tehát még van egy kicsi esély. Nem szeretek kontrázni dupló, illetve nem szeretek egy szant licitálni dupló ásszal, viszont most úgy látszik, hogy nem tudok többet mondani. A partnerem nem mondott se két kört, se két treffet. Viszont valamivel kell induljak, mondjuk kis treffel, nem tudom, igazság szerint. Ezt meg tudnád fedni, jó lenne, oké. Kis kört, oké. Hát ezt elvisszük. A treff királyt, oké. Akkor ezt még egyszer kihagyjuk. Van egy treff ütésem időközben. Jó, hát nem igazán számolok semmit. Most hát talán így lesz a legjobb ász, és utána még egyet. Aha. Egyáltalán nem számoltam ütéseket vagy pontokat, de úgy látszik, hogy elég jól kijöttem a végén.
77%, és csak fél százalékra vagyok az államhatár. Tehát $1,50, az nem semmi. Forintra nem tudom átszámolni, mert nem tudom mennyi az mostanában. 300, 250 forint egy dollár, fogalmam sincs. Egy szan, 16 pont, 3 szan, oké. Tehát itt, hogyha egy szűrrel többet csinálok, mint a mezőny, akkor ott vagyok véglegesen. 7 kárunk van, és még a körászt is, nem akartam a körászt is kitenni, viszont én mindenképpen károkkal fogok foglalkozni. A treffás, hál' Istennek még ott van. Hát nem fogok most, nem tudom, hogy impasszolgatni. Hát a treff királyra elmegy ez a kör, és a kör, hát ez valamilyen beszorítás van egyébként itt. Ezt már látom, hogyha valakinek a körász és a pik 10-es, illetve ha keletnek van a körásza és a pik 10-ese, akkor be van szorulva. Ha nem, akkor nincs. Viszont lehet, hogy pont fordítva kellett volna játszam, hogy ezt a kis treffet még itt hagyjam. Mert akkor a treff dáma és a körász is ugyanúgy beszorította volna. Sajnos ezt, mert csak kelet ellen van valamilyen fenyegetésem. Oké. Hát ez a kör 6-os, ez nem nőtt meg. Akárhogy is nézem. A treff dámát igen, sajnos eljátszottam. De akkor valahogy elrontottam ezt a beszorítást, mert úgy látszik, hogy tényleg keletnek volt a pik dámája is, és a körásza. Hát akkor hol rontottam el? Nem tudom. Sajnos itt most nem lesz nagy elemzés, ez egy tudományos kísérlet, én vagyok ugye az alanya. Mindenképpen nem fogok, illetve semmiképpen sem fogok nagyon mélyen belemenni. Mi ez? 16, meg 5 az 21, tehát ez 2 treff és 2 kör lesz belőle. Oké. Ez a 3 kör, ez egy valamilyen, tehát ez egy kicsit nevetséges erőintervallum, tehát 5 ponttal nem akarok slamre menni, 12 ponttal automatikusan 6 kört szeretnék játszani. Viszont hát én nem fogok tovább licitálni, az ő baja, hogyha 12 ponttal lepasszolja. Nagyon picikét nevetséges licitrendszer, de már eleget nyávogtam, azt hiszem. Szerintem ez már csak a magyar videón eleget nyávogtam, tehát nem kell többet. Okay. Hogyha treff 3-2, akkor már a többi megvan, viszont nem 3-2, tehát egy kicsit még érdekes lesz. Oké, tehát a treff még mindig nem nőtt meg. Kicsit, aha. Majd egy jó kis feladvány. Tehát mindenképpen meg fogom csinálni, mert illetve nem mindenképpen, de nagyon. Most a sok kísérletezésen kívül is egy kicsit oda kéne figyeljek, mert most tényleg ott vagyok a határon, tehát 55,2%. Most egy dolog, ami eszembe jutott, hogyha ezt most beütöm és a treffet a 10-essel lopom. Talán az egy ilyen Salamon megoldás. Nem fogom túl gondolkodni. És persze, hogy nála van a bubi. Na hát a többit azért mégis viszem, de hát nem tudom. Tehát megüthettem volna az ásszal is. Tehát a treffet, hogyha az ásszal belopom, utána kördáma, körkirály, akkor hogyha a kör oszlik, vagy illetve hogyha a bubi esik, akkor az összes ütés az enyém. Hát nem tudom, hogy most melyik volt a jobb, én nyilvánvalóan
a rossz utat választottam. Tehát a kör bubi esett volna, úgy látszik. Tehát, hogyha a kör bubi keleten van, mondjuk 3-2-vel, és 18%, tehát pont 52% van, és ez soha nem fog 55% fölé menni. Tehát az egész vége van. Tehát a magyar nyelv megbukott, úgymond. Ezen a kísérleten egy csomó ember mind 4 kör plusz 1-ben van, és biztos vagyok benne, hogy 3 szan. Ajjajaj, hát egy toppom lett volna, ha megcsinálom a plusz 1-et. 2 szannal nyitottak, gondolom, erről van szó. Tehát most itt nem tudom megnézni, nem tudom pont miért nem tudom megnézni, de um, hát ez elég szomorú. Ugye kicsit kemény, ugye, ez a páros elszámolás, viszont ugye sokszor, hogyha nekem van toppom és a többinek nem, akkor nem, akkor nem rinyálok annyit. Na jó. Még van-e valamilyen, tehát nem szabad kibicelni. Egy kicsit ezt most aztán megállítom a felvételt, és visszajövök, ha vége van, tehát még van vagy nem tudom mennyi, 5 perc, vagy ilyesmi. Mindjárt jövök. Tehát most jöttem vissza, ahogy látjátok, tehát 52,5%, ami nyilván nem elég ahhoz, hogy ezt az $1.50-et visszakapjam. Sajnos ez nem jött össze. A C-osztályban második lettem, de ez nagyon, nagyon sovány vigasz, ugye. Hát ez van, ezt kell szeretni. Sajnos ezt az utolsó leosztást, ha jól játszom, és azt hiszem, hogy tényleg rosszul játszottam, hogyha egy kicsit jobban átgondoltam, most nem akarok belemenni, de szerintem jobb lett volna az ásszal belopni. Utána kördáma, kör a királyhoz, és egyszerűen treffen játszani, és hogyha még akkor is, ha nincs igazam, akkor is ugye van 10 ütésem, tehát azt hiszem többféle szempontból is jobb lett volna. Ugyanakkor nem tudom, tehát nem teljesen világos számomra, hogy mi lett volna a jobb és mi lett volna a rosszabb, viszont ezt a 300 vagy 400 forintot, ezt most sajnos le kell mondjak róla. Mindjárt kezdtem a román felvételt, remélem, hogy azt is nézitek. Nem tudom, hogy hányan vannak, tehát megnéztem egyébként, hogy hány előfizető, tényleg nem hiszem, hogy előfizetőnek mondják magyarul, de hogyha előfizetőnek mondják, akkor nincs egy magyar előfizetőm se, tehát teljesen mindegy, hogy most mit használok, viszont volt 17 klikkem összesen Magyarországról. Persze vannak romániai magyarok is, vagy szerbiai, vagy akárhova valósiak is. Ha itt vagytok, akkor üdv, ha nem, akkor úgy se tudok ezáltal semmit se csinálni. Következő felvonása a román, és mindjárt kezdünk.